Térjünk vissza a környezetvédelemre. Ennyit akkor a kellemetlen témákról, váltsunk más kellemetlen témákra. Jaj, de jó. Hát ezt már az elején megállapítottuk, hogy túl kellemes, túlságosan sok fejlődést nem fogunk tudni felmutatni, Semmi. meg túl sok kellemes történést. No, azért a környezetszennyező anyagoknak egy jelentős részét, ugye ez megint, ezek tények, ugye, tehát statisztikák bizonyítják, már amennyire lehet hinni a statisztikáknak, fogadjuk el, hogy lehet, mert mi nem nagyon tudunk mást. Szóval a környezetszennyező anyagoknak a nagy részét, amik a levegőbe kerülnek, az fejlődő országok állítják elő, mégpedig azért, mert nekik ugye se pénzük, se egyéb, se politikai, se gazdasági helyzetük nem engedi azt, hogy áttérjenek mondjuk megújuló. Nem tudnak befektetni. Így van, megújuló energiahordozókra, úgyhogy innentől kezdve marad a szén, a hagyományos fűtési módok, illetve a hagyományos mindenből a hagyományos mód marad, ami több száz évvel ezelőtt, és ők nem tudnak lépést tartani ezzel a környezetvédelmi iránnyal, hogy na akkor ilyenekbe fektessük be. Egyrészt te hogy látod, hogy mennyire van ez így, és most talán a $10 millió kérdést is feltenném, hogy mivel lehetne ezen változtatni, vagy hogyan lehetne ezen változtatni, ami egyrészt nagyon egyszerű kérdés, egy nagyon egyszerű válasszal letudható. Nyilván hát pénzt kell nekik adni, meg ugye mondhatná ezt az ember, de ugye nyilván a realitások talaján maradva kérdezem ezt, hogy mit lehetne esetleg tenni, vagy hogyan tudnánk ezen változtatni, mint az emberiség? Hát pénzt kell nekik adni. Tehát, hogy, hogy nyilván feltételekhez kötve, meg tehát, hogy ezeknek szerintem megvannak azok. Most nem vagyok benne biztos, de mintha Marokkot pakolták volna tele a sivatagban napelemekkel. Igen, azt most Marokkóra emlékszek, de van most egy ilyen kezdeményezés. Vagy Algéria, most már is tudom pontosan, de szerintem Marokkó, most így kavarognak a fejemben. Tehát, hogy azért lehet ezt csinálni, hogy figyelj, oda megyünk hozzátok, segítünk beruházni, az energia fele a miénk, mondjuk. Tehát, hogy ezt lehet csinálni. De alapvetően én azt gondolom, hogy... Ez megújulókból, ugye mi a probléma? A megújulókból elvileg nem lehet 100%-ig, ugye még egy kisebb közösségnek sem biztosítani a szükséges energiáját 100%-ban. Tehát a megújulók mellé mindig fog kelni mindig fog kelni hagyományos hát azért már az is nagyon nagy eredmény de egy lépés mindenképp. Hát több lépés. A helyes irányban több lépés. Talán. Hát attól függ mennyit. De azért most már én azt látom, hogy egyre több van. Na, ez lett volna a következő kérdés, hogy mennyire látsz olyan projekteket, amik van esetleg valami konkrétum is most ezen a napelemesen kívül, valami konkrétum, amiről tudsz esetleg, hogy nem tudom. De visszatérnék még az előzőre, hogy a gondolkodásban különbség ez is, hogy ugye mi van, hogyha az ember elkezd gazdagodni, mert mondjuk föltör egy olajkút a kertjébe. Véletlenül. Vagy olyan szakmája van, amiből valami miatt ez nagyon megy, mit tudom én, filmsztár lesz Amerikába. És dollárbilliárdokat keres. És én azt vettem észre, hogy van egyfajta típusú gondolkodású ember, aki ugye ezt elkölti, 3 jachtot vesz, 86, mit tudom én, autót, és amivel megint szennyezi a környezetet. Nyilván, és hát pont lesz is elnézést, szóval, hogy nem foglalkozik azzal, hogy szennyezi a környezetet, csak ő számít neki, és az, hogy ő minél, hát hogy mondjam, tehát több mindent mutasson, ezzel tudjuk hogy hívjuk ezeket a nagy autókat, tehát hogy így kompenzálja a nem tudom én mit, mert... És azt hiszi, hogy attól... hogy mire gondolsz? Igen. Hogy azt hiszik, hogy ettől majd ők boldogok lesznek. Tehát, hogy attól lesznek boldogok, hogy otthon van egy úszómedence, reggel oda egyedül kimennek, vagy a család. De azt vehetjük észre, hogy ezeknek a típusú embereknek a családja sem hoz akkora boldogságot, mint ahogy nekünk hoz, hogy egy békés, boldog, szeretetteljes családban élünk. Tehát, hogy valahogy ez a kétféle gondolkodás, az, hogy nekem kell, hogy legyen egy úszómedencém, vagy ki tudok menni a közeli tóhoz fürdeni, mert még nem úsznak benne olyan dolgok, amitől nem tudok benne fürdeni, és egy undorító lötty az egész, hanem egy csodaszép tó. Tehát, hogy ez a kétfajta gondolkodás, ez sajnos... Ez a fogyasztói társadalmi gondolkodás, ez nagyon eltolta. És én azt megértem, hogy vannak olyan szakmák, vagy vannak olyan szegmensei a piacnak, ahol szerintem extrém módon többet tud valaki hazavinni, de hogy azt a többet valahogy
hogy mondjam, akinek van egy olyan fajta intelligenciája, akkor azt a többet azt abba fekteti, hogy másoknak is jusson. Tehát vagy elkezd jótékonykodni, vagy elkezd a környezetvédelembe, és ha megnézed, elég sok például filmsztár elkezdett a környezetvédelembe pénzt belerakni, és vagy hátrányos helyzetű gyerekeket segíteni, vagy akármi. Tehát, hogy ez egy felelősség, és ez megvolt, ez régen, amikor még megvolt az arisztokrácia, például az angoloknál, ott megvolt, hogy ők mert most nincs. Úgy értem, hogy sokkal gazdagabbak voltak, és iszonyatos mennyiségű pénz fele. Tehát, hogy ott nem csak az, nekik nem az volt a lényeg, hogy ők minél több sört el tudjanak fogyasztani, meg el tudják kártyázni egy éjszaka alatt az egész vagyont, hanem az volt a lényeg, hogy az ő béreseik, az ő emberkéik, akik ott dolgoznak, ők is boldogok legyenek, és ők is jól tudjanak gyarapodni, és jól dolgozzanak. Ugye az volt a kérdés alapvetően, hogy a fejlődő országokkal mit tudunk kezdeni, mert hogy ott nem igazán, tehát englobále nem nagyon foglalkoznak ugye környezetvédelemmel, mert nem tudnak. Tehát igazából ott próbálnak a helyi kis állatvilágra, meg stb. Vigyázni, de ugye nekik a világ környezetvédelmi problémáját azért lássuk be, hogy ők labdában nem nagyon tudnak rúgni ezen a téren. Nem, de nekik az energiafogyasztásuk is sokkal kisebb, meg az életszínvonaluk is, ez nyilván a kettő összefügg. Hát csak azt, hogy sokkal kisebb energiafogyasztást, ugye olyan energiahordozókból állítják elő, amivel meg ugye rettentő módon károsítják a környezetet. Tehát globálisan azért komolyan hozzájárulnak a hát azért a legfőbb széndioxid kibocsátó azért lássuk be, hogy nem a angolai köztársaság, tehát hogy én azt gondolom, hogy van két, tehát először is ugye a civilizációnak az volt az útja, hogy felélték azok a népek, akik a saját területükön éltek, és ráléptek a fejlődés útjára, tehát ez a fogyasztói társadalom, és minél többet eladni. Hát amennyiben ezt fejlődésnek nevezhetjük. Hát amennyiben ezt fejlődésnek nevezhetjük. Annak nevezzük hivatalosan. Igen. Tehát ők felélték azokat a környezeti erőket, ami az ő országukban volt. Utána ugye elmentek olyan helyekre, ahol ez még van, és azt is elkezdték felélni. Most nyilván az ott élő embereknek ez nem annyira tetszett. Aztán ugye a gyarmatbirodalmak feloszlásával visszamentek, és ott maradtak az emberek, de hát mély szegénységbe. Viszont azt látjuk nálunk is, hogy itt volt a 40 év, hát ne hívjuk kommunizmusnak, tehát ez a bizonyos átkos. Szocializmus mindenképp. Szocializmus, hát na jó. Az nem annyira, de jó. Igen. Na mindegy, hogy minek hívjuk, szóval ami volt, annak, és ugye kevésbé fejlett ipar, meg kevésbé fejlett, én se hívom ezt fejlettségnek, de hogy emiatt megmaradtak zöld területek. És megmaradt egy csomó természeti kincsünk. Emlékszem rá, hogy valamikor még a 80-as évek végén egy baráti házaspár disszidált, ugye akkor még úgy hívták Amerikába, és amikor először visszalátogattak, akkor a fiú mondta, hogy hát rettenetes, hogy az milyen ország, hogy ott még a fű is mű, tehát hogy semmi, és nincs ilyen, hogy itt ülünk az árokparton, és ott folyik egy folyó. És akkor nem értettem, miről beszél, hát Detroitban éltek, most már azóta értem. És tehát, hogy én azt gondolom, hogy ezeknek az országoknak megmaradt valami más, egy olyan kincsük, amit ha ügyesen használnának, akkor az életszínvonal is nőne. És az életszínvonalnak nem úgy kéne nőnie, tehát ebben kéne valami nagy változás az agyakban, hogy nem úgy, hogy lebetonozunk mindent, hanem valahogy úgy élni, ami fenntartható. Hát most ez a szó van rá, de hogy tudnám ezt jól elmondani? Na, például most nagyon sok természetfilmet nézek, és mellette meg ugye vannak ezek a politikai filmek is. És nagyon érdekes, mert van a Vad Kubáról egy film, ami természetfilm, meg van a kubai történelemről, Batisztától elkezdve egy film, és nagyon érdekes a kettőt együtt nézni. Mert ugye a Vad Kuba, ott voltak őslakosok Kubában, mielőtt az első spanyol hódítók bekerültek, és teljesen békében éltek a természettel, és gyönyörű. Tehát Kubának a természeti környezete gyönyörű, valami egészen fantasztikus. És utána a következő kép,
Kuba szegény negyed. Hát nem is biztos, hogy szegény negyed, hanem ugye az a Kuba, ami nem pompa, hanem a többi. Hát borzasztó. Tehát, hogyha bármilyen embert megkérdezel, én azt gondolom, hogy inkább fűszoknyában, vagy hát én biztos, fűszoknyában, az erdőben, sátorban, vagy nátkunyhóban, mint az a szegény telep, ami egyszerűen rettenet. Hogy ebből a természeti környezetből ezt építettük, és ezt hívjuk mi fejlődésnek. Hát borzalom. Úgyhogy meg kell találni azt, hogy értelmesen élni. Tehát tényleg most itt vagyunk, nem tudom, azt el lehet mondani, Újpalotán. Hát én itt tanítottam 12 évig, de semmi pénzért nem tudnék itt lakni. És nem is értem, hogy emberek hogy tudnak itt. Nyilván azért, mert muszáj. De senki nem szeret itt. Tehát, hogy egy olyan és ezt meg lehet csinálni. Tehát ezt meg lehet csinálni várostervezőkkel, mérnökökkel, hogy egy olyan normál környezet. Ami a legnagyobb gondot okozza, az a népesség robbanás, az tényleg. Tehát, hogy azzal is valamit kell kezdeni, és azt gondolom, ez az egyik alapja a dolgoknak, de ezzel több vitánk is van. De például azt hallottam, egy ilyen adatot is hallottam, hogyha mindenki, az egész emberiség leáll a húsfogyasztásról, ami nyilván lehetetlen, de 50%-a visszakerülne a természetnek, a területeknek. Tehát 50%-a kevesebb területre lenne szükség. Hát igen, mert tényleg a gabonák, meg minden, amivel az állatokat kell etetni. Hát meg az állatok is, igen. Jó, erre is le fogunk térni, ugye egy film kapcsán majd ugye fogunk róla beszélni, mert ajánlottál nekem 2 filmet, és akkor az egyik az nagyon erősen ehhez kapcsolódik, természetesen. De rendes vagy. Fel kell készülni, nem lehet másképp. Tanárnő, kérem. Így van. Hát a házi feladatnak fel volt adva. Jó, az előző kérdéshez kapcsolódva, ha környezetszennyezésről beszélünk, akkor Kína neve, meg légszennyezésről, akkor Kína neve gyakorlatilag az első helyen kerül ki, mint talán a legtöbbet kibocsátó, mondani, legtöbb káros anyagot kibocsátó állam. Ugye különböző ideológiai, politikai okoknál fogva nem nagyon lehet rá hatást gyakorolni, meg gazdasági okoknál fogva, nem nagyon lehet rá hatást gyakorolni, úgyhogy ő gyakorlatilag egy várrándítással intézi el általában ezeket a felhívásokat, amiket az EU intéz hozzá, meg az USA, meg stb. Ebben a kérdésben. Hát és akkor tényleg, most már tényleg az 1 milliárdos kérdés, hogy most akkor ilyen esetben... Igen, tehát legalább a javítására ennek a helyzetnek. Semmit, hát háború. Tehát ezt nyilván lehet, hogy egy politikustól kellene megkérdezni, hogy milyen eszközeik vannak még. Semmilyenek, hát most vagy megtámadod. Látható. Vagy megtámadod, akkor kitör egy világháború, ami megint nem jó senkinek. Meg hát azzal megint ott, hogy mit érsz el egy ilyen háborúnak, akkor a környezetszennyező hatása van, hogy most látjuk, ugye. Hát a tudósok azok elsőként gyakorlatilag 1-2 hónapon belül, hogy kitölt az orosz-ukrán vagy ukrán-orosz háború, elsőként hívták fel a figyelmet, hogy ha ez nem marad abban nagyon gyorsan, itt környezetvédelmi katasztrófa lesz ott mindenképp, de globálisan is. Mindig az állatok, meg az emberek közül a legszegényebbek húzzák a legrövidebbet. Hát meg a természet. A többiek túlélik, akik csinálják. Hát igen. Sajnos azok mindig túlélik, akik okozzák az egészet, de hogy hát nem tudom, mit lehet Kínával csinálni. Bízni abban, hogy előbb-utóbb ők is belátják. De én azt gondolom, hogy és ez az emberi kapcsolatokban is így van, hogyha minél nagyobb nyomást gyakorolsz a másikra, annál ellenállóbbá válik. Tehát, igen. Hogy én inkább valami barátságosabb már csak azért sem, mert az politikai ellenfelem azt mondja, akkor biztos, hogy én azt nem fogom. Bizony, így van. Dafke nem azt csinálom, igen. Igen, még sajnos. Akkor sem, ha látja esetleg már, hogy már nagyon jó lenne, meg érdekel már neki, akkor sem. Igen, ezt a saját bőrömön is sajnos tapasztaltam egy híd kapcsán. Jó. Az előzőhez kapcsolódóan sajnos Magyarország sem ússza meg ezt a kérdést. Igen. Ugyanis most már itt is előkerül, mint ahogy az egész EU-ban előkerült, sőt, hát Németországban komoly lépéseket tettek ennek érdekében, hogy sajnos úgy néz ki, hogy ugye az orosz gáz és energia kiesése miatt, és ugye mivel atomerőmű még, ha egyáltalán meg is épül, ki tudja mikor, stb., hát sajnos vissza kell most már itt is nyúlni
Igen. A 200 évvel ezelőtti megoldásokhoz. Hát azt hiszem 28 szénbányáját nyitotta meg Németország. 25 igen. vagy 28 szénbányáját konkrétan megnyitotta, tehát nem tervek, és valami irtózatos ütemben fejleszti, hogy lehessen használni őket, mert hiszen energia nélkül marad az ország, hogyha ezt nem teszik meg, és még kellene. Tehát mondták, hogy még az ország kevés lesz, ez csak egy ilyen elsődleges intézkedés. Magyarországon pedig ugye, de hát erről te sokkal többet tudsz, mint én csak így tájékozottam mindenhonnan, hogy állítólag 200 évre elegendő szén tartalékon ülünk, mivel ugye az atomenergia és a többi bevezetésével egyidejűleg bezárták a szénbányákat, ezt mondjuk első kézből tudom, ugye nekem keresztapám, ő pont az egyik ilyen szénbányában dolgozott, ugye Putnok, stb. És aztán mindig, ahogy zárták be a tárnákat, őt helyezték mindig egyre odébb, és aztán, amikor végleg bezárt, akkor kész, elküldték őket. És ő már akkor mondta, hogy ezt egyszerűen nem érti. Hát azt mondja, hogy annyi szén van lenn, hogy az valami elképesztő. És ugye ő nem értette meg velük, ugye nem közölték az okokat, hogy miért zárják be a bányát, mindenfélét mondtak nekik, hogy nem gazdaságos, meg mit tudom én, hát el tudom képzelni, hogy nem gazdaságos, mikor már áttértünk, ugye, meg már volt atomenergia, meg mit tudom én, tehát igazából már nyilván meg a nagy részt importból szereztük be, mert nyilván megint visszatérve a politikusokra, az valaki sokkal jobban járt. Nyilván, hiszen valakinek, igen, tehát valaki, a külföldi lobby az valószínűleg nagyon erős volt ez ügyben, hogy inkább importáljunk, és ne termeljünk magunknak. Viszont most újra előkerült itt is ez a téma, már nem most, már amikor látszott, hogy elhúzódik a háború, hogy bizony, ez nagyon úgy néz ki, hogy muszáj lesz. És ugye most azért próbál a kormány fordulni ide-oda, tehát hogy más import lehetőségekhez, de annak ugye annyira nagy egyrészt a költsége, hogy most újabb vezetékeket képíteni, meg stb., meg annyira messziről kellene hozni, hogy az látszik most, hogy nem tudjuk, hogy mi lesz. Idén még okék vagyunk, ugye ezt siettek leszögezni, idén még oké minden, tehát rendben vagyunk, mint érzed, itt is jó meleg van, úgyhogy itt távfűtéssel fűtünk, de egyébként, és ezt ígértek, hogy az egész évben így is lesz, viszont nem biztos, hogy ez így is marad hosszabb távon, mert valamilyen megoldás erre fog kelleni. Hát én nagyon örülök ezeknek a szénbányáknak, tehát tényleg egy 5-10 évig akkor még lesz energiánk, aztán lehúzhatjuk a rolót. Tehát, hogyha valaki így gondolja, hogy ez a jó megoldás, hát akkor legyen ez a jó megoldás. Én már tényleg feladtam. Tehát, hogy én feladtam. Ja, értem, azt nem mondtad, hogy azért nem foglalkozom kérdéssel, feladtam. Ne, tehát föl nem foghatom, hogy akkor, amikor az utolsó utáni pillanatban vagyunk, ez egyáltalán hogy merül fel? Hogy szenet fogunk égetni? Igen, ezt ők is megmagyarázták, ugye tudják, hogy a világ nem erre felé tart, meg nyilván ez a közvélemény meg fogja rengetni, de azt kell megérteni. Hát csak ők ezzel magyarázzák, hogy azt kell megérteni, hogyha ezt nem lépik most meg, akkor halálra fog mindenki fagyni, meg nem lesz energiánk, egyáltalán se áram, se semmilyen energia. Tehát végülis, mérlegelniük kellett, hogy most melyik a kisebbik rossz. Én azt gondolom, hogy én azt hallottam a németekről most már hosszú évek óta, hogy folyamatosan fejlesztik a napelemparkjukat. Tehát, hogy én nem hiszem, hogy ott megfagynának az emberek. Nagyon kicsi hányadát tudja az szükséges energiának a megújuló. Lehet. És iszonyatosan drága, mert ugye nem tudják még olyan nagy tételben, mivel nem tudják eladni. Tehát ugye ez minden, mint az elektromos autó. Azért olyan marha drága, mert nagyon keveset tudnak belőle csinálni, mert nem vásárolják még az emberek, hiszen nincs még infrastruktúra. Itt minden összefügg ugye mindennel. Igen. Majd, hogyha már lesz infrastruktúra, akkor nagy számba vásárolják az emberek, akkor majd lesz 5 millió forintért elektromos autó, vagy 10 év, vagy teljesen minden, és nem tudom, az infláció hol fog tartani addigra, így van, úgyis felmegy az ár addigra, de mivel nagy tételben tudják előállítani, át tudnak egy olyan technológiára állni, amivel sokat tudnak olcsón gyártani. Ez itt is így van, a napelemeknél. Azért olyan marha drága, és mert nagyon keveset adnak el belőle. Tehát Zsolt, az igazság, hogy én 40 éve hallgattam ezeket a kifogásokat. Onnan. Tehát, hogy mindig volt valami, ami miatt nem lehet környezetvédő módon élni. És mindig megdumálják, és mivel én nem vagyok mérnök, nem tudok rá mit mondani. De azt látom, hogy közben lett internet, közben jártunk a Holdon, tehát, hogy itt olyan technológia, hogy közben nem tudom, hogy hány méter rakétákat, hány méteres hatótávolságú rakétákat tudunk kilőni. Tehát én azt gondolom, hogy mindig minden sokkal, de sokkal fontosabb volt, mint az, hogy megmaradjon a bolygó. Tehát az, hogy minél hatékonyabban írtsuk ki az ellenséget, hogy
Hát, hogy mondjam, ez is az a kompenzálás, hogyha visszatérhetünk. Tehát ugye nyilván az űrkutatás... Minden a férfiak tehetnek, minden. Tulajdonképpen igen. Tehát az űrkutatás, ti kezetekben volt. Az űrkutatás... Nem is igaz. Az űrkutatás is azért fejlődött így föl. Szerintem az internet is, de ez most mellékes. És ott is mi megy, nem ugye? Nem értek az informatikához, semmi közöm. Jó, de persze. Szóval, hogy én azt gondolom, hogy olyan technikai eszközök vannak, és 30 éve, hogyha ez valaki elkezdi kifejleszteni, akkor most nem beszélgetünk olyanokról, hogy nem tudjuk megcsinálni, mert mit tudom én, ilyen műszaki dolgok nem adottak, stb. Egy példát mondok. Az első gimnáziumban, ahol tanítottam, volt egy fiú, aki nagyon-nagyon utálta a biológiát. Ennek többször hangot is adott, és hogy milyen hülyeség ez. Viszont imádta az autókat. Ja, én Szentgotthardon kezdtem el tanítani, ahol ugye ott az Opel gyár, ez még hozzá tartozik a sztorihoz, és az ő apukája is az Opel gyárban dolgozott. És volt egyszer egy nyílt nap, és elmentem a nyílt napra. És azt látom, hogy ott a hidrogénautóról van egy ilyen számítógépes grafika, azt magyarázta, hogy működik. És mondom, nincs csak, ez pont úgy működik, mint a sejtjeinkben a mitokondrium. Pont úgy állít elő energiát. És akkor visszamentem, és mondtam a gyereknek, hogy na látod, hogyha egy olyan mérnök, aki közlekedésipari mérnök és a hidrogénautót kifejleszti, odafigyelt volna a biológiának, az nem magától jutott volna eszébe, hanem már lehet, hogy 40 évvel korábban valaki másnak. Tehát, hogy itt próbáltam neki elmagyarázni, hogy a biológia igenis milyen fontos, meg hogy még neki is fontos lehet, de nem is ez a lényeg, hanem hogy olyan dolgokat tudunk már biológiai és kémiai biokémiai szinten már, amik nagyon-nagyon előre vinnék ezt a kutatást, ha akarnánk. Tehát én azt látom, hogy nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy nekünk nagyobb legyen, gyorsabbak legyünk, lenyomjuk a másikat, és a többi, és bármi áron. És mindegy, hogy kipusztul el közben, lehet, hogy mi is, de se baj, megérte. Jó, csak mert ugye a kőolajról beszéltünk, hogy mennyivel erősebb ugye a kőolaj lobby, mint sőt, hogy nem is lobby, ott nem kell lobbizni, az alap. Tehát az alap, hogy a kőolaj származékokat használjuk, de hogy mennyire nem lehet labdába rúgni velük ezzel kapcsolatban, ugye, hogy ugye most a legrangosabb nemzetközi környezetvédelmi rendezvényt az Egyesült Arab Emírségek állami vállalatának elnöke vezeti idén. Szóval ennek, hogy milyen üzenete van körülbelül a környezetvédőknek. Ez szerintem egy ilyen jelentőségteljesen felmutatott középső új talán, nem? Én azt tudom elképzelni. Jaj, hát remélem, hogy nem. De valószínűleg az, igen. Hát én arra gondoltam, hogy lehet, hogy az van mögött, ha jó indulatot feltételezek, akkor az van mögötte, hogy ugye, hogy mindig az van, hogyha valakinek el akarsz adni valamit, vagy meg akarod győzni valamiről, akkor olyan stílust hozol, ami neki megfelelő. Tehát, hogy van egy... Na, jó, próbál. Ja, hogyha ő vezeti, tehát, akkor az övéit jobban meg tudja győzni. Esetleg igen, esetleg ez is mögötte lehet, meg az, hogy ott luxus körülményeket biztosítottak mindenkinek. Olyan embereknek, akik luxus körülményekhez vannak szokva. Tehát, hogyha... tehát mondjuk, ha én is mondjuk itt most nem veled beszélgetnék, hanem mondjuk egy ilyen konferencián akarnék meggyőzni embereket arról, hogy a környezetvédelem milyen fontos, akkor nem ebbe a blúzba jövök, hanem egy kis csinibe, magas sarkúba, nyakig sminkelve beállított frizurával, mert ők észre se vesznek, hogyha hippinek vagyok öltözve. Tehát érted? A tudósokkal is azért nem nem csak azért, nyilván érdekük sem volt, hogy foglalkozzanak velük, de hát itt ez a csomó szemüveges fura ember olyanokról beszél, amit hát senki se ért meg. Kémia, Jézus Mária, emlékszem rá, borzasztó volt a kémia tanár, az általános is, hát a gimiben meg aztán pláne, ne is halljunk kémiáról, meg egyáltalán ez az egész. Na hát, pláne a biológia, hát ez meg egy vicc, hát mi komoly dolgokkal foglalkozunk. Tehát érted? Tehát ezért úszott el 30 év, vagy 40, vagy 50. Hát meg fog is nagyon sok biztos vagyok benne, a politikusok a saját jelentőségüket nagyon fel tudják becsülni. Hát igen, és nem veszik komolyan a másikat, hogyha az nem úgy van öltözve, ahogy megszokták, nem úgy viselkedik, igen. Nem úgy... Stílus. Igen, tehát hogy én erre is gondoltam, hogy ez egy ilyen marketing fogás is. De nem biztos, hogy így van különben, ez csak az én jó indulatom. Próbálok
jó indulattal viseltetni, meg egy kicsit optimistán állni a dologhoz, hogy ne vágjam föl az ereimet.